egy-két lelkes rajongó van, de azért már megint csak visszakötnék arra, hogy Budapesten jobb volt a hangulat, de ennyit a hazabeszélésről. Érdekes mérkőzés lesz ez, noha azért Whitlock éve nem annyira parádés, de azért tudjuk, hogy benne, azért benne van bármikor egy kifejezetten nagy eredmény, de a varázsló mostanában nem varázsol annyira jól. Michael Smith viszont kiváló formában, ugye Budapesten döntőzött, ő az esélyes, de tényleg azért az az extra ott van Whitlockban is, és soha nem lehet tudni, mikor jön ki belőle. Bizony. Mindig tud meglepetést okozni, de tény és való, hogy Michael Smith most bomba formában van. 15-ször játszottak eddig egymás ellen, ebből 9-szer Michael Smith nyert. De ugye legutoljára a PDC Home Touron találkoztak egymás ellen, azóta nem játszottak, úgyhogy nem igazán ismerik egymás jelenlegi formáját, maximum képről. Így van, igen, ez a Home Tour meccset Whitlock nyerte, de hát az otthon melegéből mondhatjuk úgy. Mert ugye ez ilyen érdekes sorozatok voltak a tavalyi esztendi, mert volt ugye egy ilyen világbajnokság is gyakorlatilag, amit otthonról játszottak a játékosok. Hát, na, az egy olyan időszak volt, reméljük, hogy nem jön vissza egy darabig, bár megvolt a maga varázs ennek a versenynek is, de az így mégiscsak jobb. Hát igen, közvetítés szempontjában mindenféleképpen. Abszolút. Darts az Arena 4-en Facebook csoport, ahol lehet kérdéseket föltenni, hozzászólni. 140, szép kezdés, Miklóktól. Tegnap első 9 nyír után 117 volt Whitlock átlaga. Igazából a kiszállója nem volt extra, de így is simán 6-1-re verte Wayne Jones-t. Százas jön most. Budapesten is ott volt természetesen Simon Whitlock. Elvesztette az ausztrál rangadót, kikapott Damon Hetától. Aztán ott volt a World Cup darcon is természetesen. Akkor Heta párja volt. Kervin Price-tól kapott ki Whitlock. Most viszont nagyon szépen játszik. 96 a válasz a Bully Boy-tól. Ezzel kiszállón ott van, viszont Whitlock 76-ra jöhet. Nagyon jó, dupla 82 nyíl. Ó, ez nagyon szélére ment is kívülre. Ez meg belül van, maradt a 8 pont. 147. Egy tripla jön. Alul viszont a tripla 19. Nem. Visszadobott még egy dupla 20-at. Tette le magát. Gyönyörű. Michael Smith is. Szereti ezeket a határeseteket a Whitlock. És nincs benne! A duplákat nagyon nem szereti. Ezzel így probléma lesz, kérem. Michael Smith viszont eltalálja másodikra. 1-0. Second leg Michael to throw first. Game on. Víg Tamás írja itt, hogy Hybrid nem volt barátkozós keddi. Hát igen, nagyon nem. Igen, mert hogy nyilván azért ott egyrészt neki sem kellemes így kikapni, másrészt meg ott azért Szújovicsból eléggé kitöltek az érzelmek a végén, és azért óriási kontraszt abban a pillanatban. Lehet, hogy inkább az lett volna furcsább, hogyha egy mosolya fogadja felé közel egy éppen az előbb ordibáló Szújovicsot. Hát ez ugye hozzáállás kérdése. Mert hogyha nézed Gary Anderson például, ő mindig mosolyogva gratulál a legyőzőjének. Persze. Hát, igen, meg úgy Whitlockból sem nagyon látod azt jönni mondjuk, hogy igen. Sértődötten ott hagyná az ellenfelét ilyen szituációban. Ettől függetlenül teljesen érthető az a reakció, szerintem Hybrex-től abszolút. Elsősorban abszolút magára volt mérges. Persze. Whitlock. 135! Nagyon kellett ez. Le volt maradva erőteljesen Simon Whitlock.
140-nel 68-ra teszi le magát Michael Smith. Szerintem tegnap 38%-os kiszállója volt Whitlocknak, 16-ból 6 volt jó. Most a kezdése az kettő is elmarad. Hát igen. Most meg lehet, hogy nem is lesz esélye kiszállóra menni, 68-ra Smith. Nagyon fenn volt. Lejönni le tud jönni, de szerintem a dupla 23 nyílból valószínűleg meg fogja oldani Michael Smith. Ó, nincs is tripla. 148-ig csak. Hát ez nem túl sok esélyadás. És benne van a harmadikra. 2-0. Az utóbbi időben Smith annyira jó formában, hogy top 10-en kívüli játékos nem is nagyon szokott kikapni. Schindler volt az, aki legutóbb meg tudta úgy verni, hogy nem a közvetlen élmezőn tagja, hogy így fogalmazzunk. Igen. Nagyon szép. Hát csak Whitlock a 140 után nem tud triplát dobni. Lássuk Smith a maga két triplás körére milyen. Egy biztos van. 96. Azzal is előnyben van a hátsó pályán. Olyan, ugyan a tripla. 96 vissza. A tripla 1. Tripla 1-ben. Azt kell javítani valahol. Hát nem hát sír, 40 nem. Pont összesen a dobás. Ezt kéne most kihasználni. De nagyon nem sikerül. Hát 94 azért összejött. Így 116, 114 maradt. Egy tripla jön. 96. Nagyon jó. És a dupla 20. Jó, jó, de szép 114-es kiszálló. Tegnap nem volt 100 fölötti kiszállója, 61 volt a legnagyobb. Ezen már most tud alakítani Simon Whitlock. 140-es kezdés után mi a válasz az Ausztráltól? Annyi még lehet. Lesz is 140. Bizony, 140. Kellene itt egy jó pörgős, élvezetes mérkőzés. Izgalmas olyan szempontból nyilván volt már, hogy itt az utolsó pillanatig nem tudtuk például az előzőn sem, hogy hogy alakul, de színvonalában azért lehet itt még fejlődni. A mai nap folyamán. Hát most úgy néz ki, ez a mérkőzés azért hozza azt, amit várunk tőle. Százas ismét. Fej mellett. Ó, de egyes. És az is szektor hiba. 76 csak a dobás. Nincs kiszállom, Whitlock. Ez azért nagyon nagy hiba volt, mert eddig tényleg szépen ott jöttek egymás mellett. Két barát nélkül jöttél egymás mellett az asztalnál, nem ugyanannak szurkolnak, de hát talán ezt majd megbocsátják egymásnak. Majd utána egy kávé mellett. 85-68. Szépen Whitlock. És a bulla végén nincs benne. Megadja a lehetőséget most Whitlocknak. És itt is a bulla végére. Az és az benne megvan. Nagyon szép. 2-2. Honnan hozta ezt vissza Whitlock? Na most varázsolt egymás után két legben. Legalábbis a végén. Az öreg kamionsofor visszaváltó padlógáz és utolérte a Michael Smith-t. Gyorsan érezte is mind a kettő, hogy ideje fújni egyet. 139. Nagyon szép kezdés. Nem merted odadobni a harmadikat, mert nagyon kifelé állt
Ja. Tipra 5-be csúszik. 95. Egy picit magasabban vitlak átlagan. Kiszállom, tökéletesen ugyanott tartanak, 7-ből 2-n. Nagyon szép! 180! Az első a mérkőzésen. 140 vissza! Nagyon nem szeretne lemaradni Michael Smith. Nagyon szép, 100-as, 82-re jutott így le, 9 nyíl után. Mú, nagyon jön Smith is, 180! Ha egyszer egy üzletbe indul. Na, 82-re. És a bull a végén. Most nem jött a bull? Érdekesen kezdett 82-re Simon Whitlock. 86-ra Smith. Na még egy 18-as. Úgy van, és a bull... Nem jött. Is nincs most meg. Sem. Na. Tegnap volt, hogy megakadt a közvetítés. Nem jött a jel. Igen, sajnos ezt így küldik nekünk Gibraltárral. Nagyon jó, dupla 8-ra 2 nyíl. Benne van elsőre! 3-2. Zsinórban 3 leget nyer Simon Whitlock. 100-as. Mondjuk Smithnek azért több kell, hogy itt kizökkenjen. Nyilván ő fogja és elkezdi darálni továbbra is. Nagyon jó. 180! Az egyben is odavart a 3 nyillal. Látta, olyan közel volt egymáshoz. 100-as a válasz. Nézzük, negyedik nyíl merre megy. Alatta. Ebből már nem lesz 9 nyilas. 57 csak a dobás. Itt vagyunk ma a negyedik mérkőzésünk, az ötödik? Ötödik. Hatodik. Hatodik, igen. Hatodik mérkőzésünk már, és nem volt 4 nyílunk sem eddig. Nem. 180-as kezdés volt már egy-kettő, de onnantól véget is értek gyorsan a reményeink. Igen, azt hiszem tegnap is csak az ötig jutott el játékos. Kár érte, Budapesten ugye voltunk 8-nál is, azt hiszem. Hát igen, egészen pontosan az utolsó nyilat itt kimutatta Gervin Price tömegnek. Na, ez dobja bele a dublába? Na lássuk, 71-re Michael Smith. Nagyon jó, dupla 10. Még mindig dupla 10. Nincs benne! Ez komoly hiba. Komoly hiba, mert a 112-t meg tudja oldani Simon Whitlock. Úgy van, 12-es. Azaz, és dupla 20 a végén. Smith oda sem néz, mert hogy Whitlock ezt is megoldja. Hátsó pályán Simon Whitlock. Na most gyorsan. Fúj kettőt, Whitlock is. Nagyon beindult a varázsló. És szépen szektor középen triplával kezd. Benne van a második is. Levált alulra. 137. Nagyon keresztbe állt a második, nem mert rádobni a harmadikkal. Tripla egyel kezd Smith. Láthatjuk, hogy hogyan alakultak a kiszállók. Az elmúlt 4 legből, amit megnyert Whitlock, abból összesen 5 nyíra volt szüksége ezekhez a kiszállókhoz. Ahhoz képest jött az elsőben elpazarolt 5 nyilat is. Igen. Elég erőteljes javulás. 57. Ez kevés, kérem. Nagyon szép. 180! Na jó, van ez már azért egyre jobb. Kár hogy a más harmadik körben jön. A harmadik 180-a volt Whitlocknak.
Kiszálló nem lesz, de vissza fog térni mindenféleképpen. 65 a dobás, 76 maradt. Ezzel 170 várakozik Smith a lehetőségre. Még egy 20-as, és a dupla 18. Nincsen benne! De talán még belefért, mert most valami nagyot kellene alkotni a Smithnek, és belefért. Ó, ötös, hát így belefért. Ó, és egyes jön utána, fúha. A harmadikkal jött egy tripla. Dupla 9-re, 3 nyíl. Kívülről. Még mindig. Az belülről, és így a baj. És aztán dupla egyet dobott rá a végén. Uha. Ez megint csak nagy hiba, mert így elpazarolt egy nyilat az utolsó körben, hogyha lesz neki még. Lesz. Lesz, de nem jönnek azok a találatok Smithnek, amit szeretne. Három, dupla egy, kettő. Hármas. Dupla egy. Egy. Benne van! 5-2! Nem is értem. Nem mostanában történt ilyen Smith-szel. Hát nem bizony. Nem is értem, hogy 88-nál miért dobott vissza 19-re Smith. Az semmi szín alatt nem lett volna jó neki. 46. Hát ekkora hátrányban legutóbb Budapesten volt, ugye Smith akkor is 5-2-re vezetette ellene Gervin Price. Igen. De hát azért nem mindegy, hogy Price vagy Whitlock az ellenfél. Hát igen, és hogy ez hol játszódik. Abszolút. Ettől függetlenül azért, ha most itt kikapna Smith, valószínűleg ettől függetlenül ott lesz majd a legjobb 32 között, hiszen azért volt egy döntője korábbi. Igen. Az a veszély nem fenyegeti, hogy itt nem léphet majd színpadra. De hát attól függetlenül ez egy nagy kontraszt lenne, hogy itt rögtön az első mérkőzés, hogy elveszíti. 133-mal 132-re a győzelemért Simon Whitlock. után 120-on van lent Smith. Burra kezdett Whitlock. 57 a folytatás, nem jött. Maradt a 28. Meg kell oldani a Smithnek. Különben van három meccs. Nagyon szép ott a tripla. Szimpla és a dupla. Nem jön a dupla! És akkor Simon Whitlock. Lehetőség. Dupla 14-en, 3 nyíl. Elsőre benne van. Simon Whitlock, mondtuk, hogy benne van a játékában. És ezt mindenki tudta, hogy tud olyan teljesítmény nyújtani, amivel komoly gondot tud okozni Michael Smithnek, hogy 6-2-re megverje, azért ez még így is meglepő. Smith ma nem teljesített úgy, ahogy az elvárató lett volna tőle, Whitlock pedig hozza azt, amit ő tud jobb napjain, és ott van a legjobb 16 között, tehát láthatjuk a varázslót holnap. Két mérkőzésünk van még hátra a mai délután folyamán, ezekkel folytatjuk hamarosan.